Sziasztok! Ebben a videóban szeretnénk egy kicsit bővebben beszélni a 2024-es Balinéz útról, ami március 1-től 14-éig tart. Amit érdemes róla tudni, hogy ismét egy csoporttal szeretnék utazni, mint a mostani októberi lesz, tehát körülbelül 14 fő a maximum, akik jöhetnek velem. Aki ismer, tudja, hogy nagyon-nagyon régóta utazok, nagyon-nagyon sokat a szenvedélyem, és ahogy ez lenni szokott, hogyha valamit szeretsz, és valami lelkesít, és a szenvedélyed, akkor egy idő múlva ezzel is foglalkozhatsz. És nálam is így alakult, nem gondoltam volna még pár éve, hogy például csoportot viszek Balira, és ez az álmom is megvalósult. Októberben már indulunk, és már meg is szerveztem a márciusi utat, tehát március 1-től 14-ig tart az út, és Qatar Airways-zel megyünk, és az első 3 éjszakát Nusa Duán töltjük, ez Balinak egy csodálatos tengerpartja, és ott találtam nektek egy szuper szállodát, medencével, a parton közvetlenül, reggelivel, tehát egy nagyon-nagyon jót fogunk tudni pihenni az utazás után. Ezek az utazások, nem kell tőle megijedni, nem túl hosszúak, olyan értelemben, hogy van egy megszakítás, és ezért aztán nem kell 10 órát végigülni a gépen, hanem 5,5 óra után megállunk Dohában vagy Katarban, ott van egy kis idő az átszállásra, aztán pedig megyünk tovább Balira. Az már egy picit hosszabb, de az is hamar eltelik, mert ezeken a prémium járatokon azért nagyon kényelmes az utazás, és tényleg elröppen az idő, főleg, hogyha izgatottak vagyunk, és nagyon vágyunk a kis szigetre. Tehát az első 4 nap az tengerparton lesz, de ott is lesznek kirándulások, például meglátogatjuk a Dreamland Beach-et, tehát ezt a csodálatos álomtengerpartot, elmegyünk Jimbaramba vacsorázni a tengerparton, valamint az Uluwatu szikláin lévő templomot is meglátogatjuk, akár naplementét is nézzünk onnan, tényleg gyönyörű, meg is nézhetitek a Google-on, hogyha gondoljátok és leszeretnétek csekkolni. Aztán itt Nusa Dua körül van egy Bali Collection Center, ami egy ilyen bevásárlóközpont, oda is elmehetünk együtt, vagy külön-külön. Ebben az utazásban az a jó, hogy mint ahogy én magam sem szeretem a túlzott kötöttségeket, és egy ilyen szabad lelkű ember vagyok, ezért akikkel együtt utazom, nekik is megadom azt a szabadságot, hogy eldöntsék, hogy bizonyos kirándulásra jönnek-e, vagy nem jönnek, vagy hotelben pihennek, vagy akár más programot szeretnének, tehát ez az út is ilyen lesz. És mindjárt visszatérek a többi programra is, de még az szól amellett, hogy velem utazzatok, hogy mégis én végig ott leszek veletek, tudok fordítani, tudok segíteni bármiben, vannak ismerettségeim is, valamint mivel hogy szenvedélyem az utazás, azt keresem, hogy nektek is hogy a legjobb, hogyan éreznétek legjobban magatokat, mivel már van tapasztalatom, hogy milyen egy ilyen ázsiai út, vagy ázsiai utak, és mindenképpen az vezérel engem, hogy minél jobban érezzétek magatokat, ne legyetek magatokra hagyva, legyen egy kis csapat, és szerintem barátságok is szőlődnek, és össze is tudunk kovácsolódni. Tehát ez egy inkább azt mondanám, hogy személyesebb utazás, nem pedig amit az utazási irodák kínálnak, hogy esetleg megszervezik a szállást és a transfereket. Nekünk itt lehetőségünk van barátkozni, plusz programokat is akár kitalálhatunk, tehát én azt gondolom, hogy ez egy kicsit személyesebb út, mint bármelyik. Szóval visszatérve az első 3 nap után megyünk tovább Ubudba, transferrel természetesen, tehát minden transfer benne van az utazásban, tehát onnantól kezdve, hogy a reptérre értünk, jönnek, valamint a kirándulásokra elvisznek bennünket, valamint átvisznek másik szállásra. Innen tehát Ubudba megyünk, na és itt vár bennünket a legtöbb program. Ez a szállásunk Ubud központjában van. Ubudról azt érdemes tudni, hogy Balinak a kulturális
központja, tehát itt van a legtöbb fesztivál, sok lehetőség van kirándulni mindenfelé, mivel hogy ez Bali központjában van ez a város, tehát ez tényleg egy ilyen csodálatos központi kis hely, ami folyton nyüzsög, ott rengeteg látnivaló van, közel vannak a legfontosabb látványosságok is, és tényleg van egy ilyen kis nyüzsgése, áthatja egész Balinak az energiája, de majd meglátjátok, hogyha eljöttök. És persze vannak múzeumok is, tehát nagyon fontos itt a művészet, erről nem is említettem, vagy erről nem tettem említést, de hát annyi minden van, hogy egyszerűen lehetetlen felsorolni. Szóval az utazásunknak a második részét végig Ubudban töltjük, és én itt írtam föl pár dolgot, és rápillantok, mert tényleg annyira sok minden lesz, hogy nehéz fejben tartani. Tehát nézzünk Kristeraszt, lehet hintázni azokon az óriás hintákon, kávéültetvényre megyünk, a majomerdőt meglátogatjuk, az ott van Ubud központjában, van szintén egy óriási piac, rengeteg dolgot lehet venni, és nagyon sokat lehet alkudni, elmegyünk vízesésekhez, megmerítkezünk a Holy Spring Waterben, tehát ez egy nagyon-nagyon szép rituálé, a megtisztulásnak a helye, és ami nagyon-nagyon fontos, hogy ez az utazás pont úgy lett szervezve, hogy beleesik a balinéz új év, elnézést, aminek az a neve, hogy Nyepi, és ez március 11-én lesz, és úgy tartják, hogy 24 óráig csend van a szigeten, tehát 11-én reggel 6-tól másnap reggel 6-ig teljes csendbe borul a sziget, az emberek bevonulnak a házukba, nincs világítás, bezárják a repteret is ilyenkor, tehát nem járnak a repülők, ilyenkor nem tudod elhagyni a szigetet repülővel, kérik a turistákat is, hogy ők is tartsák be ezeket az előírásokat, ezeket a szent hagyományokat nekünk is tiszteletben kell tartani. Még én sem voltam Nyepin, szóval számomra is egy várva várt élmény, nagyon-nagyon várom. Viszont mivel mikor megtudtam, hogy 11-én lesz ez az ünnep, ezért átszerveztem az utat, és akkor még szintén Ubudban leszünk, mert először úgy terveztem, hogy a utazásunk végén a tengerparton leszünk, de emiatt átszerveztem, és Ubudban töltjük ezt a fantasztikus ünnepet, mivel Ubudban lesz a legnagyobb ünnepség, tehát Nyepi előtt, 11. előtt, 10-én nagyon sok rituálé lesz, ünnepség, akár a tengerparton, akár a városban, ilyen óriási 2-3 méteres, ilyen gonosz szellembábukat visznek végig a falvakon, aztán elégetik őket, és úgy gondolják, hogy előzik a démonokat ezáltal, és másnap, amikor csönd van a szigeten, és teljes visszavonultság, akkor azt gondolják, hogy a gonosz szellemek akkor röpülnek át a sziget felett, és mivel üresnek találják, ezért el is hagyják, tehát nem maradnak a szigeten. Hát ez nekik egy nagyon régi hagyományuk, amelyet mi is tiszteletben kell, hogy tartsunk, és nekünk is vissza kell majd akkor vonulni. A balinéz emberek is ilyenkor a házukban maradnak, van, aki meditál, vagy visszavonul, a családjával van, böjtölhetnek is, szóval mindenki éli a kis életét a saját házában, és még villanyt sem szoktak gyújtani ilyenkor. Hát ezek után még azért lesz egy-két program, megyünk még másik tengerpartra is, a közelben van jogacentrum, szóval lesz bőven választék, hogy mit csináljunk. Az utazásnak az ára
A repülőjegyet azt mindenki önmagának veszi meg, azért, mert az árak azért emelkednek, minél közelebb esünk a dátumhoz, vagy minél közelebb lesz már a dátum, annál jobban emelkedhetnek az árak, de mindenképpen 1-én indulunk Katár járattal, megvan az időpont is, tehát érdemes a jegyet minél hamarabb megvenni, természetesen segítek benne. Tehát ez önálló költség, a belépőjegyek is szintén plusz költségek, körülbelül olyan 50 000 forintba lehet minden belépő, hogyha minden programon részt szeretnél venni, de mint mondtam nektek, ez egy szabad út, tehát hogyha nincs kedved minden programra jönni, akkor nem muszáj. Tehát az utazásnak a költsége az 890 €, és ebben benne vannak a reptéri transferek, benne van a Nusa Dua, tehát a tengerparti szállás, ezek medencés szállások reggelivel, ez is egy csodálatos 4 csillagos szállás, aztán benne van a transfer Ubudba, az ottani szállás szintén reggelivel, valamint az utazások a kirándulásokra, tehát ezekre lehet számítani, és a fizetés az szintén kedvező, ugyanis megveszed a repülőjegyet, van egy előleg, és aztán pedig meg tudjuk beszélni, hogy milyen részletben tudod fizetni a fennmaradó költséget. De elméletileg meg az előleg után a következő összeget az utazás előtt 1 hónappal fogom kérni. Már vannak jelentkezők, nagyon örülök neki, tehát beindult az energia, és hidd el nekem, hogyha részt veszel egy ilyen úton, akkor egy beavatásban lesz részed, és az is lehet, hogy teljesen megváltozik az életed, ahogy nekem megváltozott 2016 után, amikor is először jártam Balin, és utána teljesen felfordult velem a világ. Hát ennyit szerettem volna elmondani, én azt gondoltam, hogy 5-6 perc elég lesz, de úgy látszik, hogy kicsit hosszabb lett a videó, de hát ha sokkal több kérdésre kaptál választ, legalábbis minden kérdésedre majdnem, és amire nem, akkor írj nekem bátran, akár az e-mail címemre, akár Facebookon, és akkor tudunk a részletekről is beszélni. Hát tartsatok velem, hogyha van kedvetek, szerintem szuper lesz, nagyon nagy élmény mindig Bali, és főleg úgy, hogyha egy kis baráti társaságként indulunk útnak, mert akkor soha nem lesztek egyedül, és mindig lesz segítség. Sziasztok, és minden jót nektek!